Üdvözlöm! Szili Tamás vagyok, a Plastikprodukt ügyvezetője. Örömmel mutatom be a legújabb elkészült fröccsöntőgépünket, ami egy Ferromatic KTEC 110S típusú gép. Ez 110 tonna záróerőt tud, 45-ös csigával, 200 g fölötti teljesítményre képes. Ezt a gépet is tisztítottuk, javítottuk, ellenőriztük, és most próbaüzemen van. Az annyit jelent, hogy fölteszünk rá egy próbaszerszámot, és ezzel a próbaszerszámmal járatjuk a gépet. A gép háromnyelvű, német, angol és magyar. Nézzünk egy nyelvváltást, vagy nézzünk, oké, később. Egyőre most járassuk meg a gépet, lássuk, hogy mire képes. Most úgy van beállítva, hogy lejár róla a fúvóka. Most semmi különleges nincs rajta. Majd egy következő videón megpróbáljuk a trend grafikát is beállítani. Egyelőre ott még nem tartunk, csak ott tartunk, hogy egyenletesen potyog. Most egyébként egy vékonyfalú terméket, DVD topot gyárta a gép. Ez egy nagyon vékonyfalú, igényes termék, nehéz gyártani, mert egy középső beömlőn keresztül, ilyen hártyán kell keresztül lőni, egészen hosszú utakon, és hogy kis apró részek vannak benne, hogyha túlnyomjuk, akkor beszorul, nyilván a hiányos, azt is látnánk rajta. Tehát, hogy pontos beállítást igényel, és hogy pontosan kell tartani a gépnek a beállított paramétereket. Megnézzük a gépnek a számát is. Oké. Elmegyünk a hátoldalára, egy kör maghúzó van rajta. Itt van egyébként az ellenőrzési listánk, amivel végig ellenőrizzük a gépet működés közben. Van a maghúzó tömbje. Ott van fönn a maghúzó proporcionális szeleppel. Tehát az egész gépet nyugodtan átnézhetjük. Mindenhol rendben van, hidroakkumulátor, most egy töltő. Robotcsatlakozónk van, melegcsatorna szabályzó csatlakozónk van. Kukkantsunk bele a szekrénybe. Hozzáértők már látják, hogy a felső sorban ott vannak a robot lehetőség, legfelső sorban van a szivattyú nyilván, és akkor a középső sorban van a robot lehetőség, alsó sorban pedig a kártyák. Van egy üzemóra mérő is, 47.600. No, hát egyelőre ezt tudja a gép, majd még finomállítás következik. Megnézem a könyvbe, hogy kell megcsinálni a trend grafikát, és akkor fogjuk látni, hogy milyen pontosan dolgozik a gép. De első ránézésre úgy láttam, hogy a párnát egész pontosan tartja, úgyhogy nagyon fontos keménycsiga van benne, 45-ös keménycsiga, úgyhogy műszaki termékek gyártásához is ajánlom.